Hát sziasztok srácok, én Szabi vagyok, és itt vagyunk egy következő videóban, és ebben a videóban nem az lesz, mint Minecraftozni fogunk. Szedjünk egy kis fát már. Srácok, nem tudom mi van velem már. Kicsit, nem tudom mi van velem. Egyszerűen klasszikus videózik közben az emeleten. Vagy bocsánat, nem az emeleten, kint. A bent itt nem csendes, mert én bent vagyok. Aztán a következő részt, egyszer lesz következő rész. Egyszer nem lesz már holnap már. Már csinálok egy Free Fire-est. Egyszerűen kapcsoljuk át. Ott volt elég. Egy vacsákán kell nekünk. És lelsünk. Hát bennem bocsánat, már így csinálok, csak máskor én is szemek a padlásot jobb videózni. De most ebben a videóban teszek zenét. Lesz olyan videós, hogy elmondom a véleményemet egy videós, de nem mondom meg a nevét. Jaj. Jassam ki. Milyen szép lett itt. És holnap fogok megtanítani valakiket Minecraftozni. Nem tudom, hogy hogyan. Hát olyan bunkok, most már bocsánat. Az van ez a nélkül. Nem tudnak egyszerűen Minecraftozni. Van a testvérem Lacika, neki az előzőségben beleszólt, csak azt nem tettem ki, már letörölte. Nem tudom mi a frissítettem és letörölte. Hogy menjünk ki? Ja? Bocsánat a bunkóságért. Így. És így. Aztán itt vannak a kaják. Jól vagyok PvP-be. Jöhet a péget tanítni, lenyesni. Ajajaj, már meg is mondom, srácok. Igen, megyünk. Egyszerűen itt elbírhatatlan. Jó. Azt írja, hogy a Minecraft az jó, de ezt nem videózni. Azt írta, hogy ezt fognak jönni csomagok. És így, ember így, égesünk, már éhezett vagyok.
Hú, én szét fogom lezárni ezt a részt, de nem biztos előbb. Igen, még egy kicsit vándorolok. Aztán zárjam le? Ne zárom. Na, sziasztok srácok, ez a videó. Ennyi is lett volna, tetszett, jobb lett. Lájkot iratkozzatok fel, Szabi voltam, szia!